Az egészségügyben dolgozók sokszor állandó készenlétben vannak, és bizony néha hosszú műszakokat vállalnak, ezzel is megnehezítve azt, hogy az egészséges életmódváltással oda tudjanak magukra figyelni. Viszont a Betesda Gyermekkórház most életmódváltó programot hirdetett meg a dolgozói számára. Bese Nórával, kommunikációs vezetővel fogunk erről beszélgetni. Köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk. Köszönöm a meghívást. Szia. Hát mesélj nekünk erről a programról, nagyon izgalmasan hangzik. Mi volt a kiváltók? A kiváltók az elég egyszerű volt. Ruhákat kellett próbálniuk a munkatársainknak, mert új ruhákat vartunk nekik, és azt vettük észre, hogy mindenki egyel kisebb méretet ír be, illetve mond be, tehát mindenki fogyókúrázik, mindenki szeretne belefogyni abba a ruhába, és szerettünk volna ennek egy lökést adni, ezt közösségben megvalósítani, hogyha mindenki fogyókúrázik, akkor miért ne csinálnánk egy hát fogyókúra versenynek induló, de igazából életmódváltó versenyt. Amíg az ember fiatal és fit, addig önmagával törődik, és az egészséges életmód az önmagáról szól, de ha gyerekei lesznek, vagy gyerekeket gyógyít, akkor már másokért is felelős. És azt láttuk, hogy hát nagyon nehéz 12 órás műszak mellett tényleg beletenni az életünkbe az egészséges életmódot, sportot, odafigyelni az étkezésre egy ügyelet mellett. De hát ki más, ha mi nem törődünk a saját munkatársainkkal, a saját dolgozóinkkal, és innen jött az ötlet, hogy akkor csináljunk ebből egy hát versenyt, mert valami motiválja már őket arra, hogy erre nevezzenek is. Nagyon nagy lelkesedéssel jelentkeztek a munkatársak. Az első körben 85-en a 450 aktív munkatársból, és 5 fős csapatokba kellett jelentkezni. A cél az volt, hogy 3 hónap alatt minél több kilótól szabaduljanak meg, de hát hogyan fognak megszabadulni ezektől a kilóktól, hogyha mi nem adunk nekik segítséget. Na ez az, mik voltak a módszerek? Hát és hány kilót fogytak? Ugye? Hát igen, rögtön lelőben a poént akkor. Az intézmény falai között kell elképzelni a foglalkozásokat? Igen, pont a legfontosabb kérdéseket feltettétek, mert ezt úgy lehet elképzelni, hogyha az intézmény falai között valósítjuk meg. Tehát zumba órát szerveztünk oda az étterembe, alakformáló tornát tartunk hetente 2-szer szintén az étterembe, tehát nekik nem kell más tenniük, mint a műszak után átjönni és együtt mozogni. És tényleg egy-egy ilyen délután 25-30 munkatárs, amennyibe fér, együtt mozognak. De aranyos, hogy mondtad, hogy nem kell más tenniük, csak lemenni. Ugye ez azt hiszem mindig ez van, amikor az ember dolgozik, hogy jaj, nem kell más tenni, csak munka után lemenni. De itt tényleg nálatok az egységben volt az erő, hogy nem egy vadidegen helyre mentek, vagy egy olyan edzőterembe, ahol ők egyedül küzdenek, hanem itt csapatokban küzdöttek végül is. És volt valami végcél, amit mondjuk így kitűztek, hogy néz ki a verseny, tehát hogy döntöttétek el? Tehát hogy először időpontot tűztünk ki, tehát 3 hónapuk volt arra, hogy minél több kilótól megszabaduljanak. És hát le is lövöm a poént, tehát 158 kiló olvadt le rólunk, mondom ezt egyes szám első szemében, mert én is csapattag voltam. Tehát még nem árt tudni, hogy hány emberről. Igen, ez először 85 ember, ami mondjuk fejenként épp, hogy 2 kiló, de volt olyan csapatunk, aki 20 kilót fogytak le, tehát az intenzív osztály növérei együtt 20 kilót fogytak, vagy akár mondhatnám a vezetésünket, a menedzsmentet, ahol 5 férfi igazgató összeállt Nehéz fiúk címen, és ők maguk is több mint 10 kilót adtak le együtt, és büszkén mondhatom, hogy ősszel ketten le is futották a félmaratont életükbe először. Tehát akkor a felső vezetők is csatlakoztak a kezdeményezéshez, tehát nem állt így meg van. Ez a kórház. És akkor arra gondoltunk, hogy ezt folytatni kell, mert hogyha ennyire lelkesek, és hát ez hogyan lesz tartós, ezért a második szériában 190-en jelentkeztek most ősszel, ami november 1-től elindult, és most fél évre határoztuk el magunkat, hogy nem adjuk föl, és minden délután zumba, alakformáló torna, illetve egy futócsapata is van a kórháznak. De szuper, és ez nem csak arról szól, hogy közösen életmódot váltatok, meg jobban odafigyeltek, nem csak magatokra, hanem nyilván a másikra is, hanem gondolom, mint közösség is nagyon összekovácsolt benneteket. Érezhető ott a folyosókon mondjuk, hogy igen, mert egymást motiválják, kérdezgetik, hogy ki jön, ki mennyi lépést tett már meg aznap, tehát van egy ilyen kis okoskarkötőjük, ezt kapták így a második program indulásakor, és egymással versengenek is, de egymást motiválják is a különböző programokra. Nagyon jó volt azt látni, hogy ők maguk kezdenek el szervezkedni, tehát nyáron így egy sárkányhajó csapat állt össze, át is evezték a Balaton, volt egy munkatársunk, egy asszisztens a sebészeten, aki kitalálta, hogy
biciklivel kerüljék meg a velencei tavat családokkal együtt. Tehát, hogy igazából nem kellett semmi extra ahhoz. Tehát ez egy kórház, egy gyermekkórház, itt nincsen egészségügyért felelős asszisztens, vagy nincsen egy budget, amit elkölthetünk erre, hanem itt igazából amink van az ötlet, a lelkesedés, és az, hogy szeretnénk tenni az egészségünkért. Én azt értem, hogy hitelesnek kell lenni a gyerekek előtt, akiket gyógyítunk. Tehát én anyaként is ezt élem meg, nekem is van 5 gyerekem, hogy akkor fognak ők is mozogni, ha látják, hogy az anyjuk igenis elmegy futni, és tesz azért, hogy egészséges legyen. Igen, ez biztos, hogy egy kulcskérdés, amit most említettél, de azért mégiscsak a programnak sikerült EU-s támogatást is szerezni. Ha jól tudom, ezek az okos karkötők vagy órák abból lettek. Igen, evel neveztünk evel a programunkkal egy Be Active Workplace nevezetű versenyt írt ki az Európai Bizottság az Európai Sport Hétre, és 5 éve nem sikerült magyar projektnek bekerülni a döntőbe, és idén a Bethesda Gyermekkórháznak az életmódváltó versenye bekerült a top 3-ba, és díjazottak lettünk a döntőbe, amivel jelentős pénzjutalom is járt, így aztán ebből meg tudtuk támogatni az okos karkötőket a munkatársak számára. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokakra hatással vagytok ezzel. Ismersz olyat, aki így a környezetedben, aki mondjuk ennek hatására szintén bedobta a saját munkahelyén, hogy ilyen életmód váltott? Nagyon sokan érdeklődnek, hogy igazából az ötlet az nagyon egyszerű, mert hát nem kell hozzá semmi, hogy hogyan lehet ezt elkezdeni, szokták megkérdezni. És igen, vannak olyan cégek, akár multik, vagy pedig ott a környékünkön, akik jönnek tanácsért, és hát szívesen átadjuk ezt a kis módszerünket, amivel próbálunk segíteni a munkatársaknak. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél hozzánk, és gratulálunk a programhoz, és az a 158 kilóhoz. És még csatlakozol jó sok hozzá. Köszönöm szépen. Aztán lehet, hogy nem sokára, vagy mi is összefogunk, és egyébként csapatos fogyókúra. És hol van még a Bejlék úra, tehát ideje észbe kapni.